Jó reggelt kívánok, Gabriella! Jó reggelt kívánok, üdvözlök minden kedves rádióhallgatót. Kezdjük azzal a beszélgetést, hogy mi lehet az oka annak, hogy ilyen sokan küzdenek haj, illetve fejbőrbetegségekkel? A haj és fejbőrbetegségeknek elsősorban a felgyorsult modern világunk a felelős, és ebből nem lehet kivenni fejbőrt és a hajat sem, mert ugye az a testünknek egy nagyon-nagyon fontos része. Akupunktúrás pontokkal, meridiánnal nagyon-nagyon sűrűn behálózott. Energiáknak a tartósan rosszul működő áramlása okozza azt, hogy megbetegszik a test. A haj és a fejbőr ezt jelzi, hiszen a testünknek ez egy nagyon fontos része. Nagyon gyorsan működő bőrterületünk, sokkal gyorsabban működő, mint a máshol a testünkön a bőrterület. Ezért a haj jelez. Akkor egy kicsit szerintem bontsuk ki ezeket a területeket. Tehát kezdjük például szerintem, ami a legtöbb embert érint, hogyha mondjuk valakinek már zsírosodik és elvékonyodik a haja. Ez mitől történhet meg, és ezt hogyan lehet kezelni hatékonyan? Először is korosztályokra kell bontanunk. Ugye van a kispubertáskor, 14 éves kortól is jelentkezhet. A zsírosodás főleg a férfiakra jellemző. Ez egy alkati, a tesztoszteronnak az intenzív működése, az, ami ezt életben tart. És nagyon intenzíven működik, sűrűbb a fagyú is, ezért ugye régen volt a katonaság, és azt hitték, hogy a sapkától van, holott ez nem a sapkától van, hanem a lelki-mentális megterhelés, és ugye nyilván a izzadás, az idegi terheltség miatt van, de ma már nem erről beszélünk, ma már a másfajta mentális stresszről beszélünk, tehát főleg 90%-ban férfiakat érint ez a probléma. 14 éves kortól, amikor már a hormonok elindulnak, akkor van egy úgynevezett DHT nevű, ez a tesztoszteronnak egy szabad gyöke, hogy így mondjam, és ez gyakorlatilag elősegíti a hajritkulással, zsírosodással párosuló szeboreát, ezt így nevezzük, de a szeborea ma az már egy tartós, krónikus probléma. Tehát amikor elkezd zsírosodni, akkor nagyon fontos, hogy már a férfiak odafigyeljenek. Ami még előrébb hozza ezeket a problémákat, az maga az elektroszmog. Bármennyire is nem akarjuk elfogadni, az elektromágnesességgel lehet gyógyítani, és lehet nagyon-nagyon alattomosan a sejteknek a működését, energiaháztartását megzavarni, ami azt eredményezi, hogy sokkal nagyobb a testnek a víz párolgása, vagy a sejteknek a párolgása, főleg a fejbőrön, nagyon-nagyon érzékenyen reagál, és úgy védekezik a fejbőr, hogy erősebb zsírt termel oda. Ez az egyensúly felborul. Mi ezt mikrokamerával vizsgáljuk, tehát maga a hajgyógyászat az egy mikrokamerás orvostudomány által kifejlesztett bőrgyógyászati kamera. Nekem van Európában talán a második ilyen kamera, amit az Orvostudományi Egyetemen, az Olasz Veronai Orvostudományi Egyetemnek a fejlesztése, hogy jól lássuk kozmetológiailag, hogyan és mint tudjuk elhatárolni, hogy mennyi a belső problémából eredő zsírosodás, és mennyi a külső környezeti hatás, és ennek az együttese. Tehát az embert mindig egészében, szinergiában vizsgáljuk. Körülbelül 40 perc a vizsgálat, és ez egy kikérdezés, és maga a kamera. Tehát meg tudjuk állapítani, hogy hány százalékos a fagyú, ugye, ami nem megfelelő, és vízháztartása a bőrnek. Tehát ez az egyensúly, hány százalékos, és ezt hogyan tudjuk akkor majd kezelni. Felnőtteknél is azért lehet még zsíros a hajunk, mert hogy gyerekkorunkból ezt hozzuk, vagy már az is inkább a környezeti hatások miatt. Minél több dolgot teszünk meg, és szeretnénk a karrierünket építeni, ugye üzletemberek főleg, sok a készítés, egyetem, főiskola, itt megint nagyon jellemző, ugye egy másik korcsoportban, akkor is kialakulhat. Nem biztos, hogy hozzuk magunkkal. És a hölgyeknél mitől alakul ki a zsírosodás? Itt is a hormonok a felelősek nálunk hölgyeknél? Hölgyeknél nagyon ritka a zsírosodás. Kifejezetten nyirokrendszeri probléma okozhatja, de nagyon érdekes, mert mióma is okozhatja. Tehát ha valakinek például van egy nőgyógyászati problémája, vagy kandidája van, akkor ezt mindenképpen előre hozhatja egy zsírosodás. A zsíros hajat hogy érdemes kezelni? Ugye ilyenkor látjuk azt a boltokban, hogy rengeteg zsírosodás elleni sampon van, amivel mondjuk minél gyakrabban mossuk, szerintem annál jobban zsírosodik a haj. Ez igaz, vagy ez egy tévhit? Tehát tulajdonképpen nem a zsíros hajról beszélünk, hanem a zsíros fejbőrről, mert a fejből csak zsírosabb lesz. Tehát ugye lecsúszik a hajon. A maga a fagyúnak a milyen az, ami meghatározó személyre szabottan. Mindenkinek más típusú zsírosodása van. A mi eljárásunk és a filozófiánk, hogy mindig az egyensúlyt kell
visszaállítani. Ha már egy 3 héten belül a polcról emelt termék nem használ, akkor mindig szakemberhez ajánlott fordulni, mert az emberi szervezetnek és a fejbőrnek főleg egy hónapos ciklusváltása van. Ha ez időn belül nem tudja meggyógyítani az ember magát, és újra jelentkezik, és egy függőség alakul ki, hogy sűrűn mosom, minden nap mosom, mert akkor nem zsírosodik, mindenféleképpen szakemberhez forduljon, mert minél tovább tart ez a 2 hónap, 3 hónap, annál nehezebben lehet ezt, és hosszabb távon lehet gyógyítani, de mindenféleképpen meg lehet gyógyítani. Pont ezt akartam kérdezni, akkor térjünk át egy másik problémára, a korpás fejbőrre. Ez kiknél jelentkezhet, és ezt is hogyan lehet akkor kezelni? A korpásodási probléma is egy nagyon nagy témakör, mert nem minden az, aminek látszik. Az elektroszmogot kell elsősorban itt is nagyon-nagyon felelőssé tennünk, a légkondicionálókat megint, a samponozó anyagokat, amiben szintetikus illatferomonok vannak, és nagyon erősen zsírtalanítanak. Ez is egyén függő, ezt nem tudjuk laikusan nyilván eldönteni, hogy mi használhatjuk-e azt a samponozó anyagot, kiválthat egy hám problémát is, és itt megtapadnak a baktériumok, a gombák, különböző mikroorganizmusok. De belülről is jöhet ez a probléma. Súlyosabb esetben pszoriázistól is küzdő embereknél jelentkezik tartósan. Idegrendszeri probléma, tehát aki nagyon érzékeny lelkűn, vagy nehezen bírja a stressz, összeadódnak ezek a stressz típusok, és esetleg a táplálkozása sem megfelelő a stressz hatására. Ezek összegződnek. Feltétlenül, ha szintén egy 3 vagy 6 héten belül nem tapasztal tartósan javulást, akkor mindenféleképpen mikrokamerás vizsgálatra van szükség. Azért, hogy maga ez a hámrendeződés, ez ugye alulról cserélődünk ki, ezért mondják, hogy 7 év alatt kicserélődünk, mert alulról jönnek a sejtek, és ugye szépen akkor láthatatlanul mi ezt elvesztjük, ezt a felső hámréteget. Tehát amikor ennek a osztódási ciklusa felborul, akkor laikusan ezt nem tudjuk visszafordítani. És akkor, hogyha jól értem, akkor egy korpás haj esetén sem mindig a jó megoldás a korpásodás elleni sampon. Így van. Tehát lehet ugyanúgy, sőt, nagyon fontos itt a dehidratáció. Itt mindig nagyon magas kollagén és vízvesztés van. Mi a helyzet a száraz hajú embereknél, hiszen nagyon sok embernek száraz, töredezett a haja. Ez mitől alakulhat ki, és mit lehet tenni? Amikor kispubertáskorban is jelentkezhet, sőt, mostanában tapasztaltam egyre többet, hogy 12 éves kislányokat hoznak. Ugye a töve az kicsit zsírosabb, a vége száraz, pedig hát nem festi a haját. Ez mindenféleképpen felhívnám a figyelmet, hogy ez felszívódási emésztési probléma, és ásványi anyagok hiányát mutatja. Tehát figyeljünk oda, főleg a gyerekeknél, hogy ketté áll a hajvég, száraz, kirepedezett, hiába balzsamozzuk mégis. Ami még nagyon nagy figyelmeztetőjel, hogy a vége sokkal világosabb, tehát körülbelül a töv olyan 10-15-20 centig szép barna, a megfelelő hajszín, amit az egyén genetikailag hoz, és a vége mindig nagyon világos. Feltétlenül várom szeretettel, hogy megfelelően működjön a hajhagyma, fel tudjuk tárni ezeket, el tudjuk küldeni megfelelő szakemberhez, hogy rávilágítsunk arra, hogy mik azok a belső pici, finom dolgok, nem biztos, hogy nagy a probléma, de pici, finom dolgok, amit érdemes, hogy a megfelelő szakterületen megnézzék. És felnőtteknél ez mitől alakulhat ki? Felnőtteknél is, főleg ott kandida a gombákkal van a problémánk, és nagyon-nagyon rosszul táplálkoznak az emberek. Ezért nem megfelelő vízmennyiséget isznak, és ez hosszú távon ez mutatkozik, ha nem festjük a hajunkat. Itt még nem beszéltünk a göndörhajról. A göndörhaj genetikailag sokkal szárazabb és dehidratáltabb, és hamarabb elveszti a tápanyag tartalmát. Mindenképpen erre is van megoldás, speciális kolloid ásványok csoportjával vissza lehet biokémiailag építeni a hajat. Mind jó hír, és most közben eszembe jutott mondjuk az ilyen vékony szálú hajnál. Az én hajam nagyon vékony szálú, és nekem mindig azt mondja a fodrász, hogy ezzel igazából nem lehet mit kezdeni, nem lehet dúsítani, de ha jól tudom, akkor azért erre is lehet megoldás, nem? Igen. Ma már a biokémia és a fejbőrkozmetológia, tehát ezért is beszélünk hajgyógyászatról, élettanilag gyenge, vékony szálú haj, ugyanúgy kezelhető, élettanilag a saját maximális életerejét vissza tudjuk hozni úgy, hogy mindent vissza tudunk táplálni. Tehát ugyanúgy, ahogy egy bőr áll, ugyanúgy sok szerkezete van maga a hajnak. Ugye van velőállománya, van kollagén, vannak fehérje,
cseréje, peptidrostok. Ezek életünk folyamán ki vannak téve mindenféle külső hatásnak, és nem kell elkeseredni, mert a vékony szálú haj is lehet nagyon szép életerős és életteljes. Ez azt gondolom mindenképpen jó hír. Egy picit beszéljünk akkor a hajhullásról, hiszen az nagyon sokakat érint, és azt gondolom, hogy nyilván ennek is akkor, mint ahogy eddig szinte minden problémának, ennek is van valamilyen háttere. Mi lehet ez? A hajhullás az egy nagyon összetett probléma. Mindenféleképpen belsőleg is kell szakemberrel, orvossal konzultálni. A hajhullás lehet krónikus vagy akut. A krónikus az egy régi hajhullás, hullogat, kicsit jobban jön a haj, de csak nem múlik el a hajhullás. Vagy van egy akut problémánk, amiben lehet egy tavaszi vagy őszi hajhullás, vagy egy nagyon hirtelen, gyors stresszünk, fájdalmunk, lelki fájdalmunk. Igazándiból konkrétan nem lehet rá választ adni. Fontos, hogy eljusson hajgyógyászhoz a hölgy vagy egy férfi. Itt is két hajhullásról beszélünk. Idősek hajhullásáról is nagyon fontos beszélni. Ők már több gyógyszert szednek, lassan működik a szervezet, lassan regenerálódik a szervezet. Főleg gyógyszerszedésnél nagyon-nagyon fontos, hogy segítsünk ebben. Mert későbbiekben, hogyha ugye sokáig élünk, akkor már egyre vékonyabb és vékonyabb hajat fogunk egyébként is termelni, de a tudomány azért cseles, mert már biztosítja, növényi őssejtekkel tudunk dolgozni, és felismerjük rétegeiben, hogy hogyan tudjuk egészségesen tartani a hajszálat. Egyébként a hajszál 120 évig él, és ugyanolyan erős tud lenni 120 év után is, tehát nem kell, hogy csüggedjünk, hogy én már hány éves vagyok, akár fiú, akár lány, akár idős hölgy, tehát mindig lehet szép hajkoronája. A hajhullást azt meg lehet állítani? Igen, meg lehet állítani, és ki is lehet növeszteni az összes hajhagymát, aktívá lehet tenni, és teljes egészségesen tud működni. De azért itt is tudni kell, hogy mindig azért a diagnózis típusától is függ, a súlyosságától is függ, és beszélünk itt külön majd azért egy alopéciás, súlyosabb problémákról is. A hajritkulással is ugyanez a helyzet, tehát a hajritkulás, kopaszodás is ebbe az osztályba tartozik, tehát itt is ugyanazok az okok, és ugyanúgy lehet esetleg segíteni, és ezeken a betegeken, ezeken az eseteken? Igen, orvosi szempontokból diagnosztizáltam különböző tematikára a hajhullásokat. Orvosi diagnózisok vannak, tehát de kozmetológiailag folyik gyakorlatilag a kiegyensúlyozás. A hölgyeknél van ugye a menopauzás korban van főleg a fejtetőn a ritkulás, ösztrogén hormonok, azok csökkennek, és ezért már nem tartják olyan gyors aktivitásban a hajhagymákat, de ezen is tudunk segíteni. Akkor egy picit a kopaszodásról is beszéljünk. Az ugye általában inkább a férfiakat érintő probléma, amit nehezen is viselnek. Ugye rengeteg most már ilyen hajnövesztő, mindenféle módszerek, kúrák vannak. Miért kopaszodnak, és mennyire hatásosak lehetnek ezek a hajnövesztő szerek, kúrák? Ugye az előbb beszéltünk erről a dehidrotesztoszteron szabad gyökről, nekik sokkal több van, és kevés az ösztrogénjük, ezért férfiak. És úgy reagál főleg az elektroszmogra a hajhagyma, hogy lelassul a növekedése, és szépen lassan elsorvadgat. Ők genetikailag vannak kódolva, tehát 14 éves kortól elindul ez a szabadgyöknek az az agresszív hatása, de erre is van megoldás. Ugye vannak szabadgyökeink, és vannak antioxidánsaink. Ma már tudjuk belülről is, felismert az orvostudomány, hogy ugye a szabadgyökök okozzák a testben a betegségeket, elfoglalják az oxigént. Ugyanezt történik a fejbőrben is, nem kap elég oxigént, eltömődnek a szőrtűszőnyílások, nem lélegzik a fejbőrt, és szépen nem nő, nem lesz aktív maga ez a hajhagyma populáció. Itt nagyon-nagyon fontos, hogy az őssejteket alkalmazzuk, és itt az őssejt populációt stabilan tudjuk tartani, és akkor rendben lesz. Messze jár már, jó értelemben az orvostudomány, úgyhogy mindenben tudunk segíteni. De akkor ezek szerint ezt is meg lehet állítani, és utána akár ki lehet növeszteni az eredeti hajat. Így van, és ez teljesen tartós. Ez egyén függő mindenkinél, hogy mennyi idő alatt lehet helyrehozni a haját, akár mondjuk egy kopasznál kinöveszteni az ő haját? Megállapítjuk a diagnózist, ezen belül annak a súlyossági fokozatát, és nagyon fontos az egyénnek az alkati ön
gyógyulása. Tehát ebben soha nem szabad, és nem is szoktunk mondani soha 100%-os időpontot, de azt tudni kell, hogy a bőrnek, hogy az emberi testnek a működése, az 3 hetes, 6 hetes és 3 hónapos ciklusokra van alapjában beállítva. És mindenünk ugyanúgy működik, tehát ebben az időtartamban általában 6 hét után meg szoktam tudni mondani, hogy ebből milyen az ő gyógyulási ciklusa. És szép folyamatosan. Tehát az azt jelenti, hogyha valaki egy kopaszodással jön, akkor az 1-1.5 év, amíg az összes hajhagymája kinől. Milyen fejbőrbetegségekről lehet még beszélni? Milyen fejbőrbetegségeket ismerhetünk még, amelyek tüneteket is okozhatnak? Beszélhetünk az ekcémáról, beszélhetünk a pszoriázisról. Nagyon viszket, égő, feszülő érzés. Ki lehet tolni szépen, sőt, van olyan elég súlyos pszoriázisom is volt már, amit egészen fél évig tünetmentes volt, és utána már csak egyre gyengébb és gyengébb hatásai voltak a fejbőrön. A pszoriázis az mindenképpen vese gyengeség, tehát akinek pszoriázisa van, az természetgyógyászhoz is menjen, és az a veséjét is nézesse meg, mert az abból eredő probléma. Hát attól függ, hogy a könyökén, testén vagy csak a hajas fejbőrnél jelentkezik. A másik nagy probléma, amivel szoktak hozzánk fordulni, az a kemoterápia. Az orvostudomány erre is adott megoldást. Most is van olyan vendégünk, aki kemoterápiára jár, úgy már nem előtte jött, 3. kemoterápiát kapja, teljesen lekopaszodott, sőt egy olyan immunológiai válaszreakciója volt, hogy gennyes pattanások jöttek a fejbőrére, és egy kezelés alkalmával ezt tudtuk úgy sterilizálni természetes úton, oxigénkezelésekkel dolgozunk, hogy már 3 nap múlva találkoztunk, és már nem fertőződött fel újra ez a probléma, és ott tartunk, 4. hete jár, hogy nőnek a hajai a kemoterápia alatt. Tényleg olyan jó, hogy mindig ez a pozitív végkicsengés a végén, hogy mindig lehet segíteni. Hogyha már itt a segítségnyújtásról beszélünk, akkor itt mit jelent a kezelés, és mit jelent a segítség? Itt arról beszélünk, hogy mivel a fejbőrünk nem egy anyagból áll, hanem a testünknek ugyanabból az anyagaiból áll, ezért nem voltak megfelelőek az eddigi laikusan használt hajnövesztők vagy különböző ápolási anyagok. A növényeknek nem a teljes molekuláját visszük be, hanem az információs szintjét. Van olyan része ennek a technológiának, ami nanotechnológiás eljárás, magasabb az információs szintnél is, tehát senki nem allergiás rá, sejtanilag nagyon-nagyon komolyan be van mérve, hogy hogyan hat, rögtön bejut a sejtbe, a sejt testazonosként fogadja be, tehát minden egyes anyagot úgy fogad be kívülről a bőrünk, mintha megettük volna. Ugye ez egy harmóniára, kínai ötelemtanra is rá van építve. Ugye kinek nyugtatni kell, kinek hidratálni kell, vagy ugye serkenteni kell. Igen. Ennek megfelelően állítjuk össze az anyagok szinergiáját. És ugye a diagnózison belül állapítjuk meg, hogy hogyan és milyen anyagok kerüljenek bele ebben a problémához megfelelően, és szépen áthangoljuk a fejbőrt, oda tesszük azokat az anyagokat, ami nincs, amiből meg nagyon sokat termel a fejbőr, azokat szépen, vagy nagyon sok a méreganyag, a szabadgyök, azokat szépen méregtelenítéssel. Tehát egyszerre tudunk építeni, hidratálni, méregteleníteni a fejbőrt, nyugtatni a fejbőrt, hogyha erre van szükség. Tehát ugye visszatérünk arra, hogy mindig mindent egységben kell gyógyítani. Akkor most már egy beszélgetésünk végén egy picit beszéljünk a hajról is, és mondjuk arról, hogy hogyan kell helyesen hajat mosni. Sokan tényleg naponta, 2 naponta hajat mosnak, azt is hallottam, hogy érdemes esetleg a sampont felhinkítani. Ugye most már azért beszéltünk arról, hogy zsíros hajra nem feltétlenül a zsírosodás elleni sampon, de akkor szakemberként tényleg mit tanácsol, ami így általánosságban igaz mindenkire? Vissza kell térnem ismételten az elektroszmoghoz, mert ez most a legnagyobb, mindenki számítógéppel ült, kezében van a mobil, tehát mindig ér minket egy elektromágnesesség, sokkal jobban vonzuk a hajon is port szennyeződést, ugye az autókból is, a kipufogókból is elektroszmog jön. Mindenképpen tanácsos, hogy igyekezzünk felváltva használni samponozóanyagokat, olyat, ami teljesen semleges samponozó, hatóanyagot tartalmazó samponozóanyagokkal, és ha festett a hajunk, akkor külön festett hajra megfelelően védelmi hajfürdők vannak. Miért mondom, hogy hajfürdő? Mert a samponozóanyagok átlagosan tisztítanak, mint a tisztítás.
tisztítószerek. A hajfürdők viszont megint egyensúlyban tartják a fejbőrünknek a savköppeny takaróját, tehát meg tudjuk vele előzni, hogy felboruljon ez a mikroflóra a fejbőrön. Tehát ezt az egészség védelmében is tegyük, úgy, ahogy nem eszünk vegyszeres ételeket, tehát figyelünk oda, hogy minden egészségesebben tartsuk. Tehát nem kell mindig hatóanyaggal mosnunk. Milyen gyakran érdemes hajat mosnunk? Ez függ attól, hogy milyen típusú a hajunk, vagy inkább be kellene mondjuk állnunk arra, hogy egy héten kétszer, egyszer, mit javasol? Hát az egészséges hajmosás az egy héten egyszer. Ugye régen, ha nagyon egészséges hajmosásról beszélnénk, akkor a nagyanyáink nem véletlenül mostak két hetenként hajat, mert arra a zsírtakaróra, arra a mikroflórára szükségünk lenne. De mivel civilizációs légkörben élünk, ezért sokkal több minden szennyező anyag éri, de ha egészséges egy fejbőr, akkor is egy héten egyszer bőven elég mosni, és fog is tartani a frizura. De ugye nem mindegy, hogy mivel mosunk, visszatérünk, vagy mivel festjük a hajunkat. Nagyon fontos a vegyszermentes hajfestés. Nem győzzük hangsúlyozni, 20 éve, 23 éve dolgozunk ezzel az anyaggal, hogy mindenki keresse ezt a anyagot. Tehát a vegyszermentes hajfestéket. De nem laikusan polcról emelve, hisz mindenkinek más szerkezetű a haja, és más a festékanyag háztartása is. Tehát szakemberre kell, hogy bízza, mert akkor tudja személyre szabottan. Tehát ma már olyan professzionálisan növényeknek a szín koncentrációi vannak, ugye, mint az antioxidánsok nanotechnológia, ugyanolyan színpaletta van, minden elérhető, tehát ebből maga a vendég csak a szebb és nemesebb hajszínt fogja tapasztalni, és ezekben benne van az ásványanyag, benne vannak a peptidek, felépítik a haj rost szerkezetét, tehát nem, hogy megeszik a hajat a hajfestékek, hanem sokkal-sokkal szebb lesz a hajunk is. Egy picit beszéljünk még arról, hogy a hajszárítás, vagy a különböző hajformázók, tehát mondjuk a hajsütővas, a hajvasaló, ezek mennyire roncsolják a hajunkat? Ugye ezek borzasztó nagy hőhatásnak teszik ki a hajszálakat. Igen, a hajvasalók olyanok, mint amikor a ruhát vasaljuk. Tehát meg kell határoznunk a hőfokot. Érdemes a fodrászunktól megkérdezni, hogy melyik az én hajtípusomnak, melyik hajvasaló hőmérsékletet ajánlom. Sűrűn nem ajánlott azért vasalni, mert ugye a hajnak van egy külső pikkely rétege, és az egy szaru. És hogyha nagyon sokszor van hőhatásnak, közvetlen hőhatásnak kitéve, akkor nyilván ott a felülete jobban kireped, és akkor ezt tartósan ott van. De ha valaki elkövette ezt a hibát, hogy sűrűn végezte a hajvasalást, akkor erre is a tudomány megadta a választ. Tehát meg tudjuk ezt is gyógyítani, nem kell levágatni a hajat, gyönyörűen egészséges tud maradni. A hajszárítás is nagyon fontos, tehát soha ne tartsuk közvetlen egy ponton hajon, hanem mindig-mindig egy áramlattal szárítsuk a hajat, és akkor bármeddig száríthatjuk, akár egy picit levizezzük naponta, hogy mindig friss legyen a frizura, és akkor lehet már, mert akkor van egy kis vízmennyiség a hajszálon, és akkor nem fog roncsolódni. És itt fontos esetleg az, hogy mondjuk a hideg levegővel, vagy a meleg levegővel, hiszen már ugye a hajszárítókat is lehet úgy állítani, hogy akár a hideg levegővel. Igen, lehűtjük a haj felületét, amit nagyon javasolnék, az ionos hajszárító, mert az visszapolarizálja a külső pikkelynek a rétegeibe a vizet, tehát ott is egy víz háztartást tudunk biztosítani a hajnak. Mennyire hasznosak a hajunknak mondjuk a pakolások, vagy a balzsamok? Most már ugye azért ilyen otthon elkészíthető pakolásokat is lehet találni az interneten. Ezeket érdemes magunknak megcsinálni, vagy ezt is bízzuk inkább a szakemberre? Nyilván fogjuk látni az eredményt, hogy ezek mennyire használtak és mennyire szívódtak fel. Ezek a természetes hatóanyagból valamennyi hatóanyag fel tud szívódni, de mivel nem célzott molekuláris felszívódás történik, ezért részlegesen tudnak gyógyítani. Ha nem múlik el maga a probléma a hajunkon, akkor mindenféleképpen mikrokamerával meg tudjuk állapítani a problémát, és célzottan rövid idő alatt megfelelően tudjuk akkor ezt a hajszerkezetet biológiailag felépíteni. Köszönjük szépen Novotny Gabriella hajgyógyásznak. Most zenével folytatódik az otthon, aztán Budai Péter séffel várjuk Önöket. Aztán Budai Péter séffel várjuk Önöket. Aztán Budai Péter séffel várjuk Önöket. Aztán